Köszönöm. Sziasztok, Pizza Party, Kálmán Zsolt vagyok, üdvözöllek benneteket. Találjátok, ki van mellettem, Májer Zoltán. Barátom, pizzajóló, és itt vagyunk Lentibe, Magyarországon. Ez délnyugati határszél, Szlovéniától nem messze, a Muravidék határában. Pizza kitelepülés, Pizza Napoletana és a mi borozónk helyszín. Nézzük meg, hogy készülnek itt a nápolyi pizzák, és Zoli lesz olyan rendes, hogy bevezet bennünk egy kicsit a részletekbe, úgyhogy nézzük is. Zoli, beszéljünk akkor egy kicsit a tésztavezetésről, hogy nálad mi az általános. Van egy jó bevált liszted, hogyha minden igaz. Ez nálam mindig most már 5 éve, egész pontosan, amikor először Nápolyba kaptam egy zsákkal Enzoéktól, akiknél tanultam. Azóta én ezt használom, nekem ez bevált, én nem hiszem, hogy változtatok ezen. Tudom, hogy nagyon sok jó liszt van, én nem mondom, hogy ez egy jobb liszt, mint a többi, nekem ez tetszik. Akkor nézzük meg a bucikat, hogy néznek ki közelebbről. Mit lehet tudni akkor a tésztavezetésről? Direkt tésztáról beszélünk, ugye? Direkt tészta, ez autentikus vonalat képvisel. 10 órás körülbelül ez most a tészta. Általában legtöbbször azt csináljuk, hogyha nincs meleg, vagy nem ennyire nyári időszak van, hogy este készítem el a tésztát, és akkor lesz olyan 15 órás, de most mikor indítottad? Ez például ez reggel 7-kor. Tegnap reggel 7-kor. Ma reggel 7-kor. Ma reggel 7-kor. Tehát ez egy olyan, akkor hány órás most? Akkor ezen 12 órás sincs még. 10. Az elég. Viszont 25-20 fokon van, tehát bőven meg tud érni, mert van rá ideje. Igazából akkor ez csak pincehelység, meg pincehideg kategória, vagy? Most igazából még az sem volt nagyon, mert nincs különösen meleg 25 fokon, ezt teljesen jól meg tud érni a tészta 25 fokon. Tehát tud kelni, és meg az érés is le tud zajlani, mert van arra annyi idő, meg energia tészta, hogy ez meg tud történni. 25 fokon, mondjuk 22 fok lenne, akkor nem tudna megérni, megkelni, meg tudna nyilván, ha teszek bele. És dagasztás, az hogy történt? Ez spiráldagasztóval? Van egy spiráldagasztó, egy magyar egyszerű, de nagyon jó, nekem megfelelő spiráldagasztó, egy 60 pizza fér bele egyszerre, és 2 dagasztásra meg tudom úgy oldani az egy ilyen kitelepülést. Sima nápolyi módra vízzel kezdve, földön benne sót, élesztőt, aztán mehet bele a liszt, amelyet felvesz, úgyhogy ez most egy valahány százalékos hidrós tészta, nem tudjuk, hogy hány. De hogy az érzésre ment? Persze. Akkor az ilyen 60 kevés, nem? Szerintem 60 kevés, igen. Nem tudom mennyi, mert nem tudom, tehát nem mérem meg, úgyhogy nincs olyan mérlegem, hogy megméretni. Sót, azt mennyit raksz? 50 g per liter. 50 g per liter. Esetleg 60-ig, hogyha nagyon meleg van, de most ugye ez nem indokolt semmi nagyon. És az élesztő pedig most a konkrét esetben a 6 liter vízbe tettem 9 g élesztőt. Tehát ez picit több, mint literenként 1 g. Nagyjából így. Ez szuper. Oké, akkor nézzük, hogy hol sütünk. Itt van egy jóképű kemence itt a borozóba, így van, és ez nem igazán pizza kemencének készült, de Zoli használva a tudását és a tapasztalatát meghekkelt egy kicsit, úgyhogy ez egy épített Samot aljú magyar kemence, igen. És ezt úgy csináljuk a sütést általában, hogy most rakjuk is fát rá, hogy meleg maradjon a dolog. Tehát hátul van vagy hát az egész aljában igazából van samot. Hát ez samotos aljú, igen, de egészen jól lehet rajta sütni. Most próbáltuk először, eddig ezen a kövön, amit most mutatok a lapáttal, ezen a kövön sütöttük, de most megpróbáltuk a samoton. Látod te is, mikor megérkeztél, akkor kell az első pizza, de jól lehet, úgyhogy maradunk most ennél megoldás. Oda bevetem. Belőle, amikor már nagyon kezd égni a zaján, akkor itt fejezem be kívül a sütést, és ennyi az egész. Feltétek, rendben, persze. Feltétekkel mikkel készültetek? Hát most van egy margaritánk, az mindig van, az ragaszkodunk, margarita nélkül nincs nápolyi pizza szerintem. És az van valamivel csavarva, vagy csak teljesen alap? Semmi, San paradicsom, annyival, hogy nem pecorino, hanem gránunk van, grana padánunk van, bocsánat, DOP, Denominazione Protetta védettséget élvező típus, abból a gránából. Olívaolaj, aztán a bazsalikom, meg a fiordi latte, az viszont egy aggeruai, itt van az egy igen jó aggeruai fiordi latte, ez direkt onnan érkezik. Jól néz ki. Aggero, ez Nápoly melletti település, a Montelattári hegyek. Concordál hozzáttad, vagy hogy ért ide? Nem, ez úgy érkezik, hogy van egy olyan cég, hogy kimondó nevét, úgyis sem szerintem annyira fontos, hogy ez reklám, vagy nem. Mainardi Food ez a neve ennek a cégnek, egy nápolyi környéki ember üzemelteti, és
Ha csütörtökön én megrendelem az Agile Pördelt, akkor az ő autója lehozza, a hétfőn legyártják, csütörtökön megrendeljük, hétfőn legyártják, és keddre elhozza Trieste mellé, egész pontosan a Ronchidei Legionnári településre. És akkor neked kell oda menni. És akkor el nekem érte, igen. Ott van valami kis vörös ördög. Dúja, igen, dúja. Ja, azt most először próbáljuk, én még személy szerint nem is kóstoltam. Ja, nekem az egyik nagy kedvenc. Az egyik nagy kedvenc. Meglátjuk ezt egy ilyen articsókás, gombás, olivás alap, nyilván paradicsommal, egy ilyen alap, és azon lesz rajta. Még nem ettünk belőle mi sem, reméljük, hogy jó. Jó, szuper. Jó, akkor megnézzük majd itt a kamerát. Mortadellásra még esetleg azt ismeri mindenki, mortadella fehér alapon pisztáciával, meg van egy szalám is, ami szintén ki tudom osztani, egy nagyon jó fajta provola affumikát, tehát ez egy füstölt provola sajtot, hát igazából ezt nem sajtot mondják, hanem provola, az provola, a sajt az meg megint más dolog. Azt még egy szalámival kínáljuk, és akkor ennyi. Kanotto rajongóként azért természetesen hoztam 3 Kanotto bucit, úgyhogy meglátjuk, az volt a célom vele, hogy Zolit meglepem, hogy csináljon egy kanottót, és majd meglátjuk, hogy áll a kezére a Kanotto pizzasütése. Nos, akkor következik Májer Zoltán és a Kanotto. Itt van a 3 buci, úgyhogy meglátjuk Zoli kezében, hogy sikerülnek ezek a Kanotto tészták. Van egy kis lélektani szünet itt a flowba, és Zoli mondta, hogy akkor most próbáljuk ki. Hát ez egy teljesen más hidratáció, ahogy látjátok. Meglátjuk, hogy áll össze a történet. Vannak félelmeim ebből, mit tudok csinálni. Szóval borítsam rá. Aha. Csak tartsd föl, és kimászik belőle. Tehát így? Aha, ennyi, tartsd a levegőbe. És akkor ennyi. Úgy. Ja, szépen kijött. Oké, most én erre raknák. Ja, én is most már látom. Erre raknák lisztet. Most már látom én is, hogy raknak rá én is. Meg a szélekre így körbe. Ugye ez most ezért liszt. Tehát sima Caputo Saccoról szól, tehát nem a ti lisztetek. Na lássuk, én így összehúznám egy picit így tömörítve. Tömörítem, igen. Föltömörítem, és akkor kivenném a szögletes részeket is belőle ezzel a finom összetömörítéssel. Igen. Azt akkor mehet a közepe, és akkor egy... Mennyi szegét hagyjak, ennyit? Aha, az úgy teljesen jó. És akkor egyet fordítanak, és akkor ugyanígy
Úgy. És akkor már csak a közepével dolgoznák, ugye most DJ, hát slap, tehát csapkodós, hát az biztos, hogy nem. Azt nem bírja? Én Hát csak elmegy a levegő belőle. Mágtomét én megcsináltam csapkodva egyébként. Igen. Párat csaptam rajta, csak ennyit, hogy lemenjen róla a liszt. Na, lássuk. Most vagyok, úgy, ahogyan a mi pizzánk szoktuk betenni, hogy alul van a nedves rész, nem tudom, nálatok ez hogy működik. Hát én erre nem annyira szoktam figyelni. Pedig érdemes. Aha, mert ott mi a Alul trükk? van nedves rész, hogy az megfogja Aha, a kemencének a forróságát. oké. Mennyit tegyek rá? Szerintem erre ennyi elég. Annyi elég, aha. Körülbelül így. Aha, Mondjuk akkor ez legyen egy margit. így van, Margarita. így van, persze nem kell cifrázni. Jó, kis bazsi. Klasszikus szelj, azt szokták mondani, hogy 6-os kell rajzolni. Így van. Nem érem el a fiadilattét, de azért picit elérem. Én ezt nem értek, ennyi kell rá körülbelül? Vagy Aha, több? az így teljesen. Ez így jó? Így van. Na, nézzük az áthúzást. Várjál, lezitolom. Mert ez azt hiszem egy kicsit nyűgösebb lesz, mint az enyém. Tartok tőle. Egy kis liszt. Ó, szépen jön ez. Mekkorára nyújtsam? Így. Egy picit húzol rajta, Picit. teljesen jól, hogy csinálod szerintem. Ekkorára? Így? Aha. Ilyen picire? Aha, Jó. Egyébként tök jó a tészta érzetre. igen? Igen. Most a Na. kemence ez pontosan olyan, amire mondják, hogy kvázi spento. Igen, tehát félig kikapcsolt, vagy lerézett, annak esőtnek a nottus Aha. egyébként. Na, Nem, kevesebb láng kell jóval. Most bevetem oda belőle, és megnézzük, hogy mit tudunk vele csinálni. Az a szegély az van. Ugye labda. Mint hogyha ilyen, 270-es, ilyen nejlozacskóban lenne benne, 270 g. nejlozacskóban lenne víz, és azt sütögetném. De marha jó, hogy egyébként, hogy mindig minden pillanatban azt érzem, hogy na, most fog szétszakadni, és nem. Az baj, hogy összeugrik, hiába nyújtom meg nagyra. Adok neki még. Már vérzik a szívem, mennek el a buborékok. Szép, kipofozzák belőle, kérem Hogy lehet szépen. Viró címe, hogy lehet tönkretenni egy kanótó pizza?
végére értünk itt a próbálkozásnak, sütögetésnek. Zoli, hogy gondolod? Azért van különbség a Canotto típusú pizza készítés és sütés, illetve az autentikus vonal között, de hát nálam már sokkal jártasabb vagy ebben a témában. Elég jelentős a különbség, igen, hát főleg a tésztavezetésben teljesen más, és a kezelhetőségben is teljesen más. Meg lehet oldani, ebben a kemencében nehezen, de azért meg lehet oldani. Tetszik, meg egy jó dolog, de azt mondom, hogy maradok a klasszikusnál, de tetszett, tehát jó tészta, nagyon érdekes érzés az, mint egy nejlonzacskó, tehát nem posztani ki, nem szépen lehet tolni a vizet szinte benne, érzed benne a vizet szinte, olyan sok van benne, nagyon jó, érdekes dolog, de én maradok ennél, mert ugye ez ilyen ipari körülmények között azt nagyon nehéz lenne. Ja, nekem meg az autentikus pizzákkal van kalandom és kihívásom, de hát mindenki a maga műfajában ügyesebb nyilván, és akkor a másik műfajt pedig lehet tanulni. Úgyhogy imádom a mortadellást, nézzétek meg milyen csinos pizza készült itt. Úgyhogy ha erre jártok Lentibe, akkor gyertek! Ciao, sziasztok! Hello.